Supersonic sound like an index. 3, 2. Work it, make it harder, faster, makes us stronger. Work it, make it harder, makes us power. Work it, make it harder, faster, makes us stronger. Work it, make it harder, makes us power. Work it, make it harder, faster, makes us stronger. Work it, make it harder. Sziasztok, gyerekek! Humans of Koopa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked drow elves of Larnia. Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. For 1,000 years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the drow elf armies continue their attacks. They seek the humans' most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war are soon to change, as news of a new king spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new king, before the drow elves can manipulate his mind, and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick, controls the universe. Na jó, akkor. Sziasztok, gyerekek! Én Supersonic 2.0 vagyok, és ez itt, ahogy láthattátok, a Shoot Bar, Stick of Truth. Most már itt a karakter kezdése, nem tudom, feka legyek, fehér. Legyek, fehér, ilyen. Béna. Ilyen leszek, kész. Jaj, de hülye. Ez. Nem tudom. Mindegy, gyorsan választok egyet. Ez eléggé kemény. Túl pármos. Nem tudom, hogy ilyen sem megy. Ez szerintem így jó. Király. A színe, nem tudom, milyen lesz. Egy ilyen? Öcsém, ez lesz. Elég jól néz ki. Nem tudom, hogy milyen cuccban legyek. Mi szó? Így. Pedig meddig hivatos. Azt mondom. Nem lehet fegetes, akkor ez kék. Jó, és akkor így. Wow. Hogy ez? Milyen ilyen kemény fejem? Hol lesz ez? Szemüveges vagy nem szemüveges emberek. És okoska legyek? Nem. Így. És hát akkor ennyi. Complete. Let's go. Rendesen vártam, alig vártam, hogy fú, gyerekek, úgy örülök, hogy tudok játszani. Ismét már játszottam, csak nem vízve. Sőt, már jó van, gyerünk már! Wow, eladták a házat. És pakodásznak. Moving. Easy rider van. Well, I think that's everything. We did it, hun. Már We pakodásznak. really moved in. It's a new beginning for us. Nem egyéb ez az én Things are család. finally going to be good. Ja, pater. Do you really think it will be better for him? They won't look for him here. We just need to make sure he Nem doesn't tudom, attract tovább lehet attention. ezt? Nem akarom. Come on, let's see how he's doing. Csak nem engem akartok látni. Sweetie, hun, you all dressed? Hey, champ, how do you like your new room? I know it's a big change for all of us, but son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town? He doesn't remember. He doesn't remember at all. That's good he doesn't remember. Most azt hiszik, nem hall. Sweetie, we want you to have lots of fun here.
Why don't you go out and make some friends? Right, get outside and play, son. Like normal kids. Ja, normális lennék és lennének barátaim, de most költöztünk ide, gyerekek. Hogy legyek én most barátaim? Keres. Yeah, we love you too. Ezt könnyen elintéztek. Szóval tudok mozgálni. Itt mi van? Ja, ez inventory, király. Istenem, semmi. Hoppá. Ide béletennék. És... Ó, 50 cent! Hú, nagyon kellett. Semmiért. Nézzünk körül. Ide is be tudsz menni. Ó, zárva. És ez mi? Füredő, igen. Reggel nem egy évben, most meg fogok füredni. Jó, most elmegy. Kész. Rendes gyermek, bécsük ki az ajtót. Anyát, mindegy, hagyjuk. Nem hinném, hogy most kellene. Ami ki kéne jöjjön. Engedbe, mondjuk reggelibe kéne. Úgyhogy elnézést kérek, de most fontos ügyeim vannak. Ja, kell. Nem tudok szarni, gyerekek, képzeljétek el. Nem tudok szarni, mert nem eléggé nyomom. Na jó. Menjünk valamerre. Azt mondja, hogy meg új cuccaim, igen, és akkor most küldetésem jártam. Keressék barátokat, oké. Keresek én. Szeretek barátkozni. Mutyer. Szerusz. Ne, ott is van cent. Ja, fel tudom így. $2! Van $7, nem 4 centem. Gazdag vagyok, gyerekek. Milyen gazdag pufával járok. Milliómos öcsémben. Na jó, nem. Jó, Nancy, veled is kéne beszélgetni. Nem szoktam. Ó, az igen, nem semmizik az öreg. Hú, hogy kifülbe. Nem semmizik. És éven megtanulni a küldetését, okés. Ó, ott van valami. Ott van valami. Szét tudom elütni, nem tudom szétütni. De ezt itt lefingódozom. Rohadjon meg, nem tudom mizel. Csak akkor barátkozzunk. Nincs semmi értékes, de vajon fent? Fent van valami értékes? Hogy ne volna valami értékes? Még ezért az $1.50 is megérte. Boldog vagyok, gyerek. Mi van itt? Jusson meg. Meg itt lehet, ne verekedj. Ó, kemény vagy. Ja, végre sikerült, legalább egy barátom van. Egy barát, nagy dolog. Tőle? Mit fogunk csinálni? Majd később visszanézünk a házakhoz. Zöld ház, király. Ezt már is nincsen. Az! Cartman, nagy varázsló. Öcsém, mekkora toka. Na hát szerintem érdekes dolgokba fogunk keveredni. Jó, megint járunk egyet. Atya. Megvan a garázsnak a kulcsa, király! Nézzünk szét. Oh, csicsütyérke, öcsém, mondtam, micsoda, valami brutál kemény. Welcome to the kingdom of Koopa Keep. Koopa Keep?
Ezt nem tudom, hogy a fenéből öttek össze. Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior. Milyen gomba. Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes. Jézus Isten, milyen And here, tetszett. of course, is the breathtaking and lovely Princess Kenny. The fairest lady. Öcsém, látjátok, hogy néz ki. Don't ask why Kenny wanted to be a chick, it's just how. Jézus Istenem. Hát elég rossz helyre keveredtünk. Igen, You've szépen. been sought out, new kid, because humans everywhere are in great danger. I need something from you, and in return, I am prepared to allow you into my kingdom. I know you are very excited. It's time for your first quest, but first, please tell us thy name. Mi legyen a nevem? Á, nem tudom. Bírja. Mit írjak? Mindegy. Legyen ez a nevem. Fredericks. Na jó, legyen ez a You nevem. entered douchebag. Is that Jó, ez jó, You korrekt. want to keep the name douchebag? Dűs meg. Nem. Very well, douchebag. You will now De azért is ez a nevem. mage, thief, or Jew. Harcos. Varázsló. Igen. Mágikus. Valami, ez ilyen zsató, valami, mit tudom még. És ez valami Jeff. Jeff. Nem tudom mi a fasz. Hát nekem ez ami olyan szimpatikus harc. Fighter has courage, honor, and a mage has a wizard, only not. You look sneaky enough to be a thief. Milyen box. You, huh? So I guess. Öcsém, nem tudom ez milyen, de inkább maradok ez. Haven't seen a good one of those in a while. Ez maradok, igen. We welcome to our Néztétek, kingdom. hogy nézett ki az a... Douchebag the fighter. Mit tudom én, milyen... Now please go and visit the weapon shop. Procure yourself a weapon, and we shall teach you to fight. Szóval harcolni is fogunk, király. Would you like to see my wares, weary traveler? Perhaps you would like to hear tips on numerals for $2? Vásárolni szeretnék kardot, ha nem. Elég is őket lehet. Csak ez van? 17, 23, gőzve. Jó. Hát szerintem ez így jó. Lovely purchase. Jó, akkor. Nem, ilyet ne vegyek. Nem tudok, jó. Akkor ennyi. Inventory. Úgy felpakolva. Nyugodtan ezt. Igen. Jó. Kell. Úgy cuccok. Ennyi. Jó. Ah, you have procured a weapon. Yes. It's now time to teach you how to fight. I want you to take your new weapon and, with the bravery of a noble knight, beat up that. What? Kick Clyde's ass, new kid. What I do? I'm the king, Clyde, and the king wishes to be amused. Go on, new kid, kick his ass. Lesz egy fájt, nem baj. Kicsit I'm harcolom, gonna kick nem. your ass. Clyde, you have to wait your turn. That's lame. No, But Clyde, then it's like you're olden gonna times. get You have to wait your turn. Yeah. Like in the Middle Ages, Clyde. I know it's lame, Clyde, but that's how we're fucking doing it. Alright, douchebag, bash Clyde's face in. Don't be shy. Na jó, védekezik. És akkor én támadjak. Jó. Akkor csillan, akkor kell ütni. Király. Everything. Oh, hell yeah, Clyde's your bitch. Alright, Clyde's wearing armor. In order to hurt him, I want you to hit Clyde as hard as you can. Ja, most megint támadhat. Király. Ja, és jobb klikkel is tudod támadni. Király. Power attack, douchebag. You need to really hurt Clyde. Hányszor támadjak el? Jobb. Oh shit, dude, I think I see blood. Fucking nice, bro. Exactly what you do to guys with armor like that. Okay, listen up. The key to surviving in battle is not to get hit in the bow. Clyde, Yeah. it's your turn to attack. Douchebag, protect your bow. Vissza. Prepare yourself. Suck it. Jó, azt hittem többször is fog támadni. Dude, you're Yeah. way better than Clyde. Alright, it's time to use your Oh, heroic I'm gonna power. use- Using your ability There's takes a- power points, or PP for short. PP. If you have a PP. fucking better name for them, then fucking say it, Clyde. Ooh. Fucking asshole. I'm the king, and I say it's PP. Jó, Use your lecsesztődjük. fighter ability to make Clyde pay for insulting Úgy you. látod, akkor az ellenség sábít. Szuper támadás, mi ez? Na, a baseball húzzunk egyet.
Kicsit hamarjább. Dude, that was pretty lame. Try it again, dude. Nem baj. Ja, próbáljunk újra, még sikerül. Lássuk, most kell sikerüljön. Nem fogom elbaszni. Nem, hát. Dick? Ó, fasz. Már. Ennyi tervet, még jól elítéztél. Ráérni, hogy megvár. Nem sajnálom. 60 HP. Ennyi vagy. Elbasztam. Nem baj. Még egy ilyet tennek. Ja, nincs elég PP-m. PP-m. Nem mondok egy ilyet. Wow. 18 HP-ja maradt neki, annyi öcsém. Elbasztam. No, faszom, nagyon béne vagyok. Nem baj. 1, 2, meg vagy dögölve, öcsém. Megdöglöttél. Ennyit erre. Jól elintéztem. Dude, that was awesome! You were all like, man, it's not all like, okay. You prove yourself worthy, douchebag. Now come inside the war tent and I shall let you see the wreck. Ezt már többet akarok. Jó, hát akkor nyertem. Csak az nem az öcsém. Nézzünk be, mit csinál ez a Well, csáó. here it is. The reason why humans and elves are locked in a never-ending war. The relic for which human and elf are willing to die. Az ilyen! Stick of truth. Ez a szaros Just 2 days ago, ág, the stick vág, was vagy... down. Our kingdom was dying, but now it thrives. For whoever controls the stick controls the universe. Don't gaze at it too long, for its power is too much for mere mortals to look at. Nagyon el Now vannak that szállva we've seen the ezekre. stick of truth, let's discuss your dues. Being a member of my kingdom costs $9.95 for the first week, $4 of which is tax deductible. Alarm! Alarm! Someone has sounded the alarm. Alarm! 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 What is it? The elves are attacking. Oh my God! Defensive position! Akkor lehet, hogy megint fogunk harcolni. Menjünk ki ezzel. Nézzünk szét előbb. Jobb azt, hogy elnézünk, valami értékes tudszani, nincs. Király. Csirkeszárnyak. Rohadt csirkeszárnyak. Mi a fenn? Öcsém, milyen haja van a másiknak? Honnan egy 80-as évekből? Figyeljétek meg! Ajjaj! Megmondtam megint. Mi van? Ezt elintézzük. Ó, van egy mocsos ijász is van, vagy milyen fene. Blokking, és az mit csinál? Hamar ki fogok nyitni. Ebben, jó van, 12 HP van. Szögdössük a másik. Yes. Öttük csak izét, oké. HP, yeah, van. Hú, király. We'll say you can have one potion every turn. I asked for 5, but this was a tough one. This guy's fast, douchebag. Try to block all his attacks. Megint késő vagyok. Öcsém. Nem, hogy az nekem. Mindegy, majd belévök. Remélem. De öcsém! Kim annyi? Jó, még hányszor próbálom. Ez az utolsó. Igen, és most akkor... Oké! Aztán most a segged bekapsz egy gombot. Bám. Felszóltam a segébe. Jó. Igen, ennyi vagy, öcsém. Na, beléptem, igen. Most ezt kifogom. Várjál. 10-valahány HP van, ezt elintézem el. Így. Itt erről ezt elintézem, és akkor ennek fogok adni azt a PP ismeretet. De öcsém, megint elbasz. Jó, harcoljunk. Meghalsz, köcsém. Ó, öcsém, de legalább kinyírtam. Igen, igen, kinyírtam. Megtek annyi, bazd. Jó, fosszuk ki a ganával. Aztán, dögölj meg. Hoppá, kell segítsek a harcban. Jó, most mégis az üzettem meg, de mindegy, harc. Harcoljunk. Jó. Jó, sikerült. Ez nem jó. Oh man, he was totally waiting for you, dude. You
can't just hit him like that. Ő védekezik. Try a different tactic to damage him. Look at that archer hiding behind his friend like a wood. Switch to your arrows, douchebag. Snipe that little bitch. És figyelj. Aha, értem sok. Na, végre van ez. Szuckon is van rajta. Igen, 3-as támadás, kész. Ennyit róla. Yeah, bitch, that's what you get for fucking with the Wizard King. Legalább az nem fog tudni támadni. Jó, védekezés. Jaj, most nyíllal védekezik. Lett le. És itt felül. Most úgy mutogatátok nektek. És akkor most nem ebe. Nem, ebe. Ellássuk a bajdat, öcsi. Figyeld meg, így kell rendesen csinálni. És. Igen! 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 Messze! Köcsög. Meghaltál. Igen. Hú. Na jó, hát akkor ez is sikeres volt. Ezt is hosszuk ki. De meghalt ez a fő. Mi vagytok? Hogy ott még van-e? Hé, a macskád! Kicsi macskád! Te! Se súlycsoportoddal verek egy basszus. Kicsi macskát bántja. Ezek fel vannak szerekezve. Szöges. Ez most védi a kardot. És ennek páncél van. Igen, páncél van. Látod? Na, mindegy, akkor megtámadjuk. Páncélos, hogy menjen szarra a páncél. És igen, ennyi vagy barátom. Segem csak 4! Nem baj. Intézek akkor. Nagyobb a védelmed, át nincs mit csinálni. Ilyen szedésben előtt. Nem, mi van, ezt le vagy izébe. Tempóz bölcsén. Ennyit erre lesz se van intézve. Kész, igen! Hú. Szos. Micsoda farkas. Vámpír farkas. Vagy valami szőrös vámpír. Mindegy. Mondom, ennek nem ilyen hülyeségről van. Mindegy, nem akarok kritizálni, de azért... Hát ez tényleg 8 éves kerül. Egy sér. Hoppá. Most jönnek. Jó! Öcsém, hogy lecserszintette. Clyde, you are hereby banished from space and time. What? No, you can't do that. Ez Yeah, I can. You're banished and lost in time and space. Yeah, go home, Clyde. Na, ezt elűzték rendesen. És ellopták most a stick-off cuccot, ugye, és azt a botot, aminek a jelentőség egyenlő a mínusz 10-szel szerintem. But our 3 best warriors still haven't reported for duty, my king. Our newest member can take care of that. Douchebag, I want you to go out into the neighborhood and find my greatest warriors, Toby, Tweak, and Craig. I'm texting their pictures to your personal inventory device now. But beware. The land's outside are full of marauding drow elves, monsters, and sixth graders. Be sure you're well equipped. Now go! And send my warriors here! Nem tudom milyen szörnyekről beszél. Fighters go with them. Jó, 2-es szintű vagyok. Jó. 2-es szintű. Nem tudom, megyek valamit. 2-es szintű vagyok, nem tudok valamit. Ezt nem akarom. Mi jó fegyver. Király cuckom. Ez. Meg tudom venni, mennyi? 5 dollár? Jó, megveszem ezt. És akkor... szerintem adjuk el ezt a macskot. Nem ezt. Nem ezt. Jó. Megveszünk. Gazdagok vagyunk, meg tudjuk venni. Nézzétek már. Már ebből. És nem vásárolok. Azért ezeket megveszem már, ezek jó. Előre megvettem. Jó, van még egy haverom. Akkor húzzuk el itt a csíkot. De azért nem árt körülnézni. Kávé. Jimmy Express. Jaj, így vannak. Nézzék. Nézzem az inventory-ra, ahogy itt az abilities nem van. Nyílt egy új cucc kombó. Meg is veszem.
És erre már nem telik. Nem baj. Anyád. Igen, szét. Menjünk fel a lépcsőn, és mi van itt? Hosszuk ki Kártnak és a szobáját Kártnak. Nem zenét akarok, hanem azt mondom. Nincs semmi. Itt nézünk széjjel. Na hát ide jobb. Ó, jól néz ki. Akkor jó. Húzzuk el egy csíkot. Gáz ez a szoba. Várjál, azt mondja. Király. Ó, hagyjunk fel mindent. Akármikből mennyit lehet. Ó, tehát anya szobáját tűnik. Hát ahogy látható, nem semmizik a nyanya. Hát ez Easy People, ez tudjátok mi lehet drogázott már. Mindegy. Mondjuk a részleteket. Fú, bele se gondoljátok, a Kártnak az anyja. Tudjátok, bum bum bum. Na mindegy. Megmondom, távolságot tartsunk egy kis. Kapcsoljuk ki a tévét. Legyünk takarékosok. Egy világból, nem áll. Kirázott a hideg, hogy valamit rosszra gondoltam. Nem szabad ilyet csinálni, gyerekek. Nem rosszra gondoljatok. Az elején megszereltük a kulcsot, úgyhogy tudtunk ide férkőzni, és ez. De jó. Király! Menjünk, ott valami izé van, úgyhogy csak ez van. Nincs. Na jó, hát akkor mit is kell csinálni? Shift-tel. Ó, tudok futni! Király! Itt vajon mi van? Itt... nem tudom, ez asszony? Ja igen, úgyhogy asszony. Hát, nyártok pár, nem semmiznek. Mindenki olvas könyvet, ha megy a tévé. Ti most olvasnátok könyvet, ha megy a tévé? Komolyan. Én ne. Jó napot kívánok! Ó, nézzünk fel még az emeletre. Ez itt lefingom az erét. Nem tudok fingani a lépcsőn. Miért nem tudok fingani a lépcsőn? Pillanatra. De nézzük el. Ezt is. Igen. Aj, megijedjetek kicsit. Hörcsög akarni. Igen. Ezt is lehet, mert megijedem és szar. Ez is szar. És utána nem tudom. Ja. Ezt is szar. Ó, várjál, ott van. Ez! Monkey! Hú. Nem ezt a pumbásot. Akkor menjünk tovább. Úgyhogy... milyen durva kis fej van. Megvan a garázs. Yes. Nem lehetne ezt tenni? Ja, király, akkor ezzel kell se vagy másféle is. És ezt is. Fosszunk ki. Ne. Törött. Jó. Ezt tudjuk jönni? Nem. Jó. Kezdted. Elnézést az itt a lagét, nem tudom mi lett. Remélem nem írtak rám, Steven. Jó, szerintem a WC-ben még azért elnézünk. És mi van a WC-ben? Minden, ami hasznos. Vagy haszontalan. Most megpróbálok egyet pottyantani. Keresünk össze. De! Most így ezt szarok. És tudok. De nyom, gyerekek! De nem megy minden. Elnézést, annyira erőlködtem, hogy még a... Hú, és király. Mindegy. Haladjunk. Menjünk már lefelé, picsét.
Ja, még nézzünk el a konyhába is. Ez a Cartman ilyen lakás, értem. Nem mondhatom, Cartman. Elnézést, nem Cartman, hanem... Fingom nincs kicsoda ez a csávó. Mindjárt megmondom, ha tovább, bocs. Ennek a neve... Fingos, fogatlanos. 3 új barátomnak, Kancsi Spinksix. Igen, új barát. Butters, bocsánat, elfelejtettem a nevét, Butters. Ezzel bocsánat. Pedig hát nem olyan könnyű elfelejteni. Butters, milyen név ez a csávó. Szerintem barátkozom meg el a anyanyával is. Kész. Nem tudom, hogy találták meg egymást ezek az emberek. Nézzünk el ide is. Oh! Nyugodtan egy macis ketchup. Király. Még múlt. $1. Király. Itt Battleszékletnek... Nézzük meg a küldetéseket. Most nem szarozok. Gyorsan végignézegetem, nem szeretem a felkiáltó jeleket. Ez egy helyem. Hicsányánya. Nem, sem nézett, hogy izének Cartmannek, ez micsoda, valami kép. Vizsgálati ribantra. Mire folyamodnak az emberek? Az eszem megáll. Na jó, nem. Igen. Szakállás mindjárt. Fú, öcsém, mindjárt lányok. Maradjunk enni. Hú. Nem semmit meg ezekre. Ez már fel van téve. Itt ezt tegyük fel. Tegyünk felszerelkezve a veszélyekkel. Jó, és valahogy jobban kinézem. De még mindig nem néztük meg a küldetéseket. Na jó. Ezek. Húha. Hogy menjek el ide az a Craig házához. Ezt nem nézem, hogy hol vagyunk mi. Itt már mindegy. Nézzük meg mi 5 napon. Vagy mi? Hol kell elmenni? Craig házához. Ó, jó messze, király. Shifteljünk arrébb. Ezt még gyorsan lesz, de szeretem a hangjukat. Nem tudom miért. Lagban ez szar. Lehó emberekkel, barátaim. Lázadjunk fel és üssük szét a valagokat azoknak a macskos hó embereknek. Milyen érdekes van. Na jó, hagyjuk. Üssük széjjel. Mi az utamba áll, össze-visszatöröm. Szarom. Na lássuk, mi lesz. Ó, dudás. Timmy! Halljátok! Biztos ne szekére. Ez király? Biztos ilyen nagy szekére fogunk menni. Öcsém! Ez érkezett egy ilyen nagy kibasz. Hova? Bocsánat. Hova? Hát nagyjából máshova nem tudunk menni, hát akkor hagyjuk. Jaj, van akkor most egy ilyen buszos sofőr. Az igen, úgy megijedtünk. Jaj, hát, akkor harcoljunk, gyerekek. Harcra fel, barátaim! És igen! Segbeböckelés, király. Szuper védelem. Igen, te is kapsz egyet, pöckölést. Tarogat a másikat. Hogy már evel is lehetek akkor. Símagass meg, ötyém! Segni meg tapizálva. Hát, mert csímagasodom, nem tudom. Ja, ezt tudom. Ennek milyen van, lássuk. Szuper kalapács, ez többletcsebizés mi? Támadjuk meg. You're not waiting on me, are you? Feel my righteous fury!
És tűzba kellett nektek! Hú, nem semmi ez a Butters. De mi volt ez megint? Képernyőt vibrált egyet. És vérzek, király! Nem tudom mit vibrál, elnézést. Meg semmi baj. Az égre érzékeny, tűzre érzékeny, tűzre. Ez is tűzre. Ja, akkor hát vízünk van, király, akkor ígyunk. Nyakáljuk be, hogy nem érezzünk annyit. Elnézést a képnek a vibrálásáért. Ez nem tudom, kép frissítés volt vagy mi. Lényegtelen. Szerintem ezt jobb lenne kinyírni előbb, mert ez olyan mágusnak tűnik. Igen, dögölj meg. Kész. Igen, kivettük. Most evel van-e még? Nem, nincs elég píje. Atya. Milyen jó. Igen, össze-vissza törtjük. Későn, öcsém, és még frissíti a gépet is. Nagyon béna vagyok, ebből is belékeljek. Szerintem adjunk. Nincsen? Nincs. Nem baj, majd szerzünk vagy veszünk, vagy nem tudom. Ezt ki kellene nyírja. Igen, 3-szor is tudok már támadni, ez király. Itt nehogy elvéreznek el Butters. Ez egy szuper Kingdom támadás. 45 sebzés, ucsi. Igen, ez nem olyan gyenge. Butters keményleg elnézést. Így. Hosszuk ki a lábalókat. A hősök kifosszák a rablókat. Ja, ez király, túl hősies. Jó van, fogd meg lefénybe, csak maradj sőbe. Ott egy báncsuk a madarakat? Ne báncsuk a madarakat. Báncsuk a madarakat levelünk! Ó, van, elnézést ezért. 1 perc csöndet kérnék. A madár haláláit. De mindegy, nem is halt meg. Haladjunk. Itt zárva. Nem ide kell jöjjünk, ugye? Nem érzem, csak előbb-erre menjek. Ez is zárva. Király! Minden zárva van a mai világban. Tetszik kifejezetten. Milyen van egy motor. Nagyjából ennyi volt az egész. Jó, semmit le nem lehet szedni. Király. Ide lehet menni. B. Hoppá! Emberek! Világon, hoppá! Hú, milyen kíváncsi gyermekek vagyunk. Figyeled? Hú. Valakinek nagy ügyelet. Jó, most nem akarok piszkítani a WC-be. Ó, de ott látjátok, hogy csillog valami. Ezt leszedjük. És indulás! Jó, feltaláljuk magunkat, nem? Valami. P.T. Kaptam is, ha persze. Megvan a 7 havera. Droid! Gondolom, akkor ide kell jönni ebből a házba. Nem, hozzá kell jönni? Ja nem, megint frissített. Ezért, bocs gyerekek, remélem azt elnézzetek rám, tudom, valami probléma van. Hát csak azért, mert nemrég kapcsoltam B, úgyhogy most már X, B, de mindegy, kevesebbet magyarázkodok. Itt semmi sincs, de semmi. Akkor tudja, hogy ide kell menni. Igen. Well, he can't play. He's in detention. Something about flipping off the principal. We better get to the other guys first. Valami... 3 új haver, oké. Akkor ezt... Talán még 10-et meg kell találjuk a izében. Olyan tudást a kombóból. Ez megvan, hogy keresünk réget, izére. Szobafogságban van, úgyhogy szíves. Törjünk, zúzzunk, mérjünk be. Semmi ellopatom így, de miért? Na nézzük meg a mappen, hogy hova menjünk.
Oda. Király. Oda el kell menni. Eljöttünk idáig. Eddig az harim. Most már menjünk végig. Igen! Jaj, nem fordultam vissza. Akkor megjött volna abba. De még mielőtt elmennénk ide. Még megkaptam egyet. Igen, megérte. Megérte bénézni ide. Megnyárod. De kancsi vagyok egyszer. Jó. Ezt majd szerintem a jövőbe tudjuk majd használni csak. Vagyis, ahogy is tudom. Na. Mindegy. Elnézést gyerekek! Hol a ködő? Elkapom! Fú, egyszer mindjárt hányom magam. Én nagyon nem fogok ki már nyitogatni ajtókat, mert elment a kedvem. Na, már menjünk vissza az a... Hogy hívják hozzá az a dudásmenethez? Timmy! Egyszerűen hát ez rémes. Nem dobjon ki itt, és akkor itt felhagyom. Fellátogatunk oda. Na de hát, mint mindennek, ennek is vége van. Én Surprise RX 2.0 voltam. Ha szeretnétek, hogy még lássatok Shoot Parkot tőlem, vagy még ha szeretnétek, hogy Larkatning is jelen legyen, mikor Shoot Parkot játszunk, akkor írjatok, kommentáljatok, lájkoljatok. És ha nem iratkoztatok fel, természetesen, ha kedvetek van, iratkozzatok fel. Köszönöm, hogy megnézted ezt a videót, ha nézted. Na, sziasztok!